Beatrice! Maga én! Miért akar végezni magával? Maga halálhíre miatt. Ki mondta ezt magának? A szolgám! Én is ugyanígy jártam az enyémmel! Ki tudja, mit szélhámoskodtak össze ezek ketten? Brigala úr! Brigala úr! Mennyi? 37-2. Brigala úr, küldje a szolgáimat. Én csak az egyiket látom. Akkor azt. Még hogy én nem értek A tálalásra.